tudom, hogy nagyon sok hátulütője van neki, tehát hogy drága, meg az állatok is tényleg elszöknek, mondjuk mi szerencsések vagyunk, mert nekünk egyik kutya sem, de én annyira szeretem a tűzi játékot, én nagyon szeretek mindent, ami csillog, villog. Sziasztok! Augusztus 20-án államalapításunk ünnepén már hagyomány Szegeden is, hogy ilyenkor látványos tűzi játékkal ünneplünk. Ez viszont egy nagyon megosztó jelenség a szegediek körében. Arra voltunk most szegedi pletykák rovatunkban kíváncsi, mégis mi a véleményük. A szegedieknek a tűzi játékról örülnek annak, hogy lesz, esetleg másra költenék, fordítanák azt az összeget. Mi a véleményük például állatvédelem szempontjából? Adjuk meg a Szent István napnak a tiszteletére azt az örömet, azt a szépséget, amit a tűzi játék szerez nekünk, és én szerintem nagyon népszerű Szeged környék, Szeged népének, mert nagyon sokan szoktunk lent lenni jelen pillanatban, én is fogok készülni, aztán a családdal együtt kint leszünk. Nyilván örülök neki, mert nagyon szép, viszont szerintem más is el lehetne költeni ezt a pénzt. Én biztos, hogy nem erre költeném. Mire esetleg van ötleted? Persze, egészségügy. Igen, ő meg szokott ijedni, tehát ő neki van félelme ilyenkor, amikor valami hangos dolog történik, akkor általában ő összezizzen. Hál' Istennek nem tud kiszökni tőlünk, tehát erre nincsen lehetőség, de azért úgy érezni rajta, hogy annyira nem a kedvence, és alapvetően meg tök jó a kérdés, mert ugye én tatai vagyok, én onnan származtam el ide Szegedre, és ott ugye van egy rendelet, amivel betiltották a tűzi játékot a városban, szóval ott nincsen tűzi játék. Sem 20-án, sem szilveszterkor. Én személy szerint szeretem, örülök neki, de nyilván lehet másra is, meg ugye az állatvédők, akármi, dúrogás, lehet, persze lehetne rengeteg mindenre, egészségügytől kezdve, oktatás, minden másra. Szerintem nem mindenkinek jó, én úgy gondolom. Például, hogyha arra gondolok, hogy a családban van valaki, aki epilepsziás, akkor ő például nem is tudja megnézni, hiába is szeretné, mert neki ez egy ilyen különleges állapot, ami kiválthatja. Alapvetően az értékével nem értek egyet. Persze szép látvány, de azt gondolom, hogy ennél szebb látványok is vannak az ország területén, amit érdemes megnézni. Szerintem jó lenne másra költeni a pénzt, például oktatásra. Sajnos én abba a táborba tartozom, akik nagyon szeretik a tűzi játékot, és mindig, mint egy gyerek, így álmulok és bámulok rajta. Tehát akkor legalább egy ilyen nemzeti ünnepi napon meg lehet engedni. Igen, én azt gondolom, igen. Igen, akkor meg szilveszterkor. Jó, jó, hogy van tűzi játék, de viszont fölösleges annyit elkölteni rá, mint eddig. Mire kellene inkább költeni? Hát a közbiztonság fokozására, illetve a hulladék szállítás jobbá tételére. Tehát, hogy azért egy kis buli nem árt. Nem? Tehát, hogy folyamatosan benne vagyunk ebben a mókuskerékben, dolgozunk, jövünk, megyünk. Nem tudom, stresszesebbek az emberek is, én is. Szerintem kell. Tehát mi is jönnénk a gyerekekkel megnézni, élmény nekik. Nem feltétlenül a kutyák voltak az indokok, hanem azért, mert ott a tatai öregtavon a vadludak az úgy olyan védett helyen telelnek, meg szállnak meg, és ott ez emiatt, hogy a vadludak is ugye felriadtak mindenféle hangosságtól, úgyhogy petárták a tűzi játékot, ezt betiltották, igen, ilyen helyi rendelet keretében. Követendő példa lenne szerinted? Én szerintem el kellene rajta gondolkodni, mindenféleképpen érdemes lenne, igen. Amúgy nagyon szeretem a tűzi játékot, mert csodálatos, de hogyha arról van szó, hogy akkor így biztonságban tudjuk tudni az állatainkat, akkor mindenféleképpen érdemes lenne elgondolkodni rajta.